ép, op, ip, up, öp, ap, up, öp. Öp, up, ep, op, öp, öp, ip. Ap, ep, up, öp, ip, op, up. Most a pö van elő, itt. Pa, pü, pi, po, pu, pe, pi. Nagyon jó, következő sor. Ez? Itt, ahol a P van elő. Pa, pi, pü, pa, po, pi, pü. Nagyon, és az utolsó? Ezt? Itt. Pa. Pa, pi, Nem, a második. Pu. Pu. pö, po, pi, pu, pi, pö. Szuper, ügyes vagy, jól van. Ügyes vagy, Guszti.